Ah. Engem che fizet? Hittem a fényűsítőt. Kamerázzál, nem azért. Dokumentálod? Fotogénfőnök. Olyan, mint egy ideglelés, vagy Larry, vagy hogy hívják? Tőle idejében volt. Blueberry. Persze, még a Facebookon is. Tudom, hogy milyen szarház. Ezzel fogsz a szállni. Csukja a sördögök. Úgy érték, hogy azt a vád. Ne engem vegyél. Mik elbújnak mind a ketten. Egy először, hogy Nem, ismerem a szarházat. Nem vagyok nekem így. nincsen. Kamera, fotogén vagy ilyen. Tényleg fölveszed egy golyómat? Gyere! Gyere, akkor kamerázni akarsz, gyere! Gyere! Dugd be a telefon! Nem láttam még egyet. Tedd fel a YouTube-ra, gyere! Én beleteszem, kidobom oda, gyere! Mit csinálsz? Gyere meg, egy golyó lesz, az jó van. Feltesz az interneten egy golyó lesz. Na mit hiszem? Jaj. Jaj.